Szeretettel üdvözlöm a Speedzone nézőit! Egy különleges autóval érkeztem ma. Abban az adásunkban, amelyben ikonikus autókat mutatunk be, és rajtuk keresztül ikonikus és rettenetesen híres autótervezőket. Olyan autókat láttok ma az adásban, hogy hát egy pár hétig emlegetni fogjátok. Én konkrétan egy Bugatti T35B-t hoztam el nektek. Ugye mindenki ismeri ezt az autót, ez most már 100 éves kvázi, de nagyon-nagyon sokat tudott, nagyon sok versenyt nyert. Göbi is hozott egy másik autót, ha jól látom, egy zöld autót, és ha jól hallom, nagyon sok hengere van. Barátom! Szerintem kitaláltad, hogy én milyen autóval jövök. Ez egy Lamborghini Espada, és kit szeretnék bemutatni? Ferruccio Lamborghinit, aki nem csak egy nagyon jó üzletember volt, hanem egy nagyon jó cégvezető is. De majd elmondom neked, hogy miért. Ho-ho-ho! Jön a pista! Hát én is szeretettel köszöntök mindenkit, titeket is, drága barátaim, mert ez a mai adás egy nagyon speciális adás, hiszen 3 ember, 3 ikonikus típus, kicsuktam az övet? 3 ikonikus típus, nem kell többet mondani. Én úgy gondolom, hogy ez az a 3 autó, amin keresztül az autóipar 3 zseniális, vagy akár 4 zseniális konstruktőrét, formatervezőjét, lángelméjét megismerhetitek. Chiquito hozta a legrégebbit, mi? Typ 36B, a klasszik Grand Prix autó. 100 év pista. Mondd el nekünk, mit kell tudni a Typ 35B-ről és Ettore Bugattiról. Jó kérdés, hogy mit adott nekünk Ettore Bugatti. Ettore Bugatti, aki ha nem a legnagyobb név ebben az autós szakmában, akkor is ott van az első 3 között, mert ott van még azért Ferrari, meg néhányan. De Ettore Bugatti volt az első óriási nagy ikon. Bugatti ugye művész családból származott, apja bútortervező volt, Carlo Bugatti, nagyon szerették volna, hogy valamilyen művészi pályára lép, de az ifjú Ettore már nagyon korán borzasztó erős érdeklődést mutatott a műszaki eszközök iránt, főleg az önjáró autók és motorkerékpárok iránt. Elég hamar bekerült az autóipari berkekbe, dolgozott a De Dietrich cégnél, majd a Deutznál is autótervezőként, és az első autóját különben 1913-ban titokban otthon készítette, mi alatt még Deutzos mérnök volt. Bugatti sok remek művet készített már a 10-es években is. A Bresciáját nagyon sokan ismerik, a Brescia egy kiváló kis autó volt, azzal már sok versenyt nyertek, de igazából a fő alkotása ez az autó volt. Ez és ennek a származékai, gyűjtő nevükön Typ 35-ös Bugattiknak szoktuk őket hívni, bár a 37-es és a 39-es az kvázi ugyanez az autó, motormódosításokkal, kerékmódosításokkal. Ezek az autók őrületesen sikeresek voltak a maguk idejében. Őrületesen. Nem tudjuk fölfogni azt, hogy a 20-as években, 1924-ben, tehát pont 100 évvel ezelőtt vezette elő ugyanis a Typ 35-öst, az első változatát, hogy 100 évvel ezelőtt hogy tudtak 1000-nél több versenyt, néhányan azt írják, hogy 2000 versenyt is megnyerni ezek az autók, hiszen nem volt annyi autó eleve a Földön a versenypályákon. Bizony, 1000 és 2000 közötti versenyt nyertek meg ezek az autók 1924 és 1930 között. A kiindulás nem volt annyira egyszerű. Bugatti akkor már, ugye 1913-ban készítette el az első autóját, ez 24-11 év telt el, addigra Bugatti már a 40-es évei közepén járt. Nagyon sokáig rajzolgatta, tervezgette a részleteit ennek az autónak, mert bár a mai nézők egy furcsa kádat látnak
bicikli kerekeken, bár ennek alulkerekei vannak, Karitól loptam az ötletet, köszi Kari, de ez egy nagyon különleges autó. Műszakilag minden részletében az, nem véletlen, hogy versenyautóként olyan sikeres lett. Bugatti rajzolgatta ezeket az elemeket, a motorját már jóval korábban megtervezte, 1919-ben már kész volt ez a sor 8-as motor, ami ebben az autóban van. Igazából a többi részlet egymásba gyúrásával született egy roppant kiforrott, egy akkori technikai szinten roppantul kiforrott autó. Nagyon-nagyon sok érdekessége volt, de az elején mégse volt sikeres. Nagyon érdekes, hogy ez az autó, amikor bemutatták 1924-ben ugye rögtön versenyautóként, nem nyert versenyt, mert a gumik, a Dunlop gumik szétestek rajta. Egyszerűen a gumik miatt egy ilyen csodálatos konstrukció elvérzett az első versenyén, a Reims GP-n 24-ben. Az első nagy GP győzelem, és Formula 1, Forma 1-es győzelem, mert akkor a GP volt a Forma 1, igazából ma is GP, egy bizonyos Carlo Massettihez fűződik a római GP-n, ő nyerte meg az első igazi nagy díjat ezzel az autóval, addigra különben már 427 versenyt nyertek ezzel az autóval, és addigra már valami 40 pár rekordot is felállítottak vele. Tehát már addigra is bizonyított, csak azért a GP díj az egy nagyon nagy trófea volt. Nagyon érdekes a formája az autónak, ezt Bugatti lopta, ugye a műszaki ötletek azok tőle származtak, de hogyha végignézitek, ez egy nagyon szép forma, nagyon elegánsan dagad, hátrafelé kicsit laposodik, és a vége ilyen csúcsban végződik. Ez akkor nem volt általános még, ez a Pietro Bordino Fiat 804-eséről lekoppintott falrész. Ez egy akkori ismeretek szerint nagyon áramvonalas falrész volt, igazából az autó eddig tart. Itt van a benzintartálya, hogy a súlyeloszlása jó legyen, ide tették rá a hátsó tengelyre. De ez egy 150. rendű apró fogás ebben a kocsiban. Mindjárt végigmutogatom a műszaki részleteit, mert nézzétek meg. Bugatti saját csavarokat használt, Bugatti mindent maga gyártott, minden az üzemen belül készült, nem voltak beszállítói. A csavarokat is ő készítette, nem ment be a Faboriba, meg egyéb helyekre, hogy vegyen 6-os csavart, meg 8-as csavart, hanem ő elkészítette ezeket a négyszögletű fejű csavarokat. Ő szerinte ezekkel könnyebben lehetett összerakni az autót. Másik előnyük az volt, hogy könnyebb volt megfúrni őket, könnyebb volt drótot beléjük húzni. És nézd meg, hogy ez az autó is olyan, hogy hát ezek már nem négyszögletes csavarok, hanem ilyen villások, de ezekre is mindenhova drótot fűztek rá. Azért fűzték rá a drótot, mert ezeknél az autóknál például a motorblokk az nem gumiágyban volt, hanem hozzá volt csavarozva a karosszériához. Különösen a T35-ösökre volt igaz, hogy nagyon merev volt a karosszériájuk, ugyanis az öntött, kovácsolt alumínium teknője a motornak, az bele volt csavarozva masszívan a két váz tartógerenda közé, és ezáltal az egész elejét baromira kimerevítette, önmagában is már az aluteknő. Tehát ott volt kimerevítve a váz, mert ez ugye egy alvázas autó, és itt bent a műszerfal az egy nagyon vastag alumínium és egy meghajtott alumínium lemez, ami szintén kimerevíti ezt az egészet. Egy régebbi tesztünkben, amikor egy Austin Healey-t vezetek, abban egy ugyanilyen megoldást használtak az 50-es években. Itt a 20-as évekről beszélünk, 100 évvel ezelőttről. Ha megnézitek ezen a mindenhogyan remegő autón, az összes karosszéria elemet húzalozták, a csavarjait húzalozták, hogy le ne tekeredjenek. Akkor ugyanis még nem nagyon ismerték ezeket a körmös alátéteket, meg az önzáró anyákat, meg az egyéb dolgokat. Ez nagyon nagy biztonsággal helyben tartotta a csavarokat. De Bugatti zsenialitása nem fogyott ki a csavaroknál. Ennek az autónak a legnagyobb különlegessége a történelem szerint a világ első alumínium kereke volt, amit ezen alkalmaztak a T35-ösen. Különleges alumínium kerék, és alumínium még, mert egybe van öntve a fékdobbal. Itt meg is tudjuk mutatni ezt különben a pótkeréken, mert a pótkereke is egybe van öntve a fékdobbal. Ugyanis, hogyha lehajtod a pótkereket, akkor itt belül, itt van benne a fémdob egy acélbetéttel, mint látjátok. Ennek több előnye is volt ennek a megoldásnak. Az egyik előnye az volt, hogy versenyautó,
Kereket kellett cserélni, mert kopott rajta a gumi. Pláne ezek a nagyon-nagyon keskeny kis gumikák, amik rajta voltak, 19-es különben a felmi átmérője, 330 mm a fékdob átmérője, óriási fékdobok. Tehát amikor beérkezett a pitstopra ez az autó, letekerték ezt az anyát, levették a kereket, hogy cseréljék, és rögtön látták a fékeket. Ki tudták takarítani a fékport, meg tudták nézni, hogy minden a helyén van-e, nem szálkásodott-e ki például a bovden. Jól hallottátok, bovden, mert ennek az autónak bovdenes a fékrendszere. Talán úgy mutatom, hogy jobban látszik a fényben. Olyan a fék, mint egy Verhoevenáé. Itt a fékkulcs, így meghúzod, ez kinyitja a két bazinagy fékbetétet. Tehát simplex fék, nem is duplex fék, tehát az egyik progresszíven, a másik regresszíven működik, és itt egy csigán keresztül megy be oda valahova a karosszériába a fékbovden, mint egy motorbiciklin. Na de, nagyon érdekes volt ez a megoldás. Ez volt az egyik oka annak, hogy ez az autó versenyeket nyert. Különben ilyennel versenyzett Louis Chiron is, 5-ször nyert vele gépét. Ilyennel versenyzett Tadzio Nuvolari, a Tripoli gépét nyerte meg 1926-ban. Ilyen autóval 5-ször nyerték meg a Targa Floriót. 5-ször. Egy Emilio Materassi ember nyerte meg először 1925-ben, és 29-ig végig ez a szicíliai, borzasztó nehéz, kanyargós, nagyon sokszor laza talajon végigvitt verseny, ez mind Bugatti siker volt. Nem véletlen. Akkoriban már léteztek nagyon jó versenyautók. Az olaszoknak is voltak nagyon jó versenyautói, sőt, sok szempontból jobbak voltak, mint ezek a Bugattik. Az Alfa Romeók, a Maseratik, mégis ezek az autók nyertek gyakrabban. Mert egyrészt meg lehetett őket venni, tehát Ettore Bugatti kitalálta azt a zseniális dolgot, amit előtte senki, hogy nem a gyár épített versenyautót magának, hogy akkor így legyen neki, és akkor majd ő nyer, hanem meg lehetett venni. Bárki oda mehetett, volt elég pénze, vett egy ilyen autót, benevezte versenyre, és sorozatban gyártották a szuper minőséget. Ugyanis Ettore Bugatti minden alkatrésznek a kidolgozására maga figyelt oda. Mindennek tökéletesen illesztetnek kellett lennie. De térjünk vissza a fékekre, mert borzasztó érdekes, ahogy működik a fékrendszer ezen az autón. Normális pedál kiosztása van, bal lábnál a kuplung, középen a fék, jobb oldalon egy görgős gázpedál. A kuplungnál nincs bovden, nincs semmi, csak egy rövid rúd, mert egészen itt van a kuplung harangnál a maga a pedál. A fékpedál ugye ezeket a bovdeneket húzgálja ott kint, de itt belül ott belül már lánc van. Csigás rendszeren fut körbe egy lánc, és te az egyik lánckereket nyomogatod a fékpedállal. Az egyik kör a jobb oldali kör, a másik kör a bal oldali kör. Akkor kezd el fogni a kerék, amikor valamelyik keréknél betámaszt a fékdob, még utána kompenzál a lánccal, a görgőkön keresztül, hogy a másik is betámaszt, és onnantól jön meg a fékhatás. Tehát egy oldalon egyszerre fog a két kerék. Hogy oldották meg, hogy jobbra-balra is működjön ez a dolog? Úgy, és itt látszik is szabad szemmel is, hogy a két oldali láncos fék húziga, az két karban végződik, és közte van egy fogaskerék. Egy differenciálmű van benne. Egy rendes, fogaskerekes differenciálmű van a fékpedál alatt. Tehát ha megnyomod a féket, valamelyik hamarabb fog, hozzákompenzálódik a hátsó. Ha valamelyik oldal hamarabb fog, akkor a differenciálműben elfordul a fogaskerék, és addig játszik mechanikusan ez a rendszer, amíg mind a négy kerék egyszerre fog. Zseniális volt. Arra gondoljatok, hogy akkor egy Maserati fékje, egy Alfa Romeo fékje rudas volt. Órákig állítgatták, hogy valahogy a jobb oldal, meg a bal hátsó kerék ne legyen az, hogy itt fog először, és megpördül az autó minden kanyaron, és mindig rossz volt a fék rajtuk, mindig húzott rajtuk a fék, és mindig elállítódott, mert ugye eltérően fognak a fék, vagy kopnak el a fékpofák. A Bugattikon nem. A Bugattiknak négy kereke egyszerre fékezett. Zseniális volt maga a váltó is, ez egy egyenes fogazású sírós ladásoknak mondom, sírós váltó. Itt van kinn a váltókar, rendesen látod a négyes kulisszát, plusz egy arretálással
ott van a rükverc is. Itt látod az egész kulisszát, ahogy váltod a fokozatokat. Itt bemegy a váltóba, olyan, mint egy mai váltó, csak nem bovden vezet oda, hanem egy ilyen nagy rúd. Nagyon finoman működik és nagyon precízen működik, nincs benne szinkron. Ennek ellenére ugye a szinkron arra jó, hogy a különböző sebességű, szabadon futó fogaskerekeket egymáshoz szinkronizálja, a sebességüket egymáshoz hangolja. Bugatti érezte, hogy kellene bele szinkron, csak a 20-as évek elején ez a szinkron még nem volt nagyon ismert dolog, sőt, kvázi nem volt autó, amiben szinkronizált váltó lett volna. Mindenkinek recsegett a váltó, nagy dupla kuplungok kellettek. De mit csinált Bugatti? A normál váltóban kijön a nyeles tengely, ami a motor felől jön, és folytatódik az első váltócsoport fogaskerék tengelyében, és a második hajtja az autót tovább. Ő megfordította azt, a nyeles tengely a kihajtó tengelyben folytatódik, ezek közös, össze vannak illesztve, de csúsznak egymáson. Azt érte el ezzel a megfordítással, hogy mikor vissza kell gangolni, nagyon hamar leesik a kerekek fordulata, tehát kvázi egy ilyen ős szinkronizációt megvalósított, és tényleg nagyon gyorsan lehet ezzel az autóval váltani, majd meglátjuk, amikor vezetjük. Más újdonságok is voltak benne, egészen fantasztikus dolgok. Megmutatom a motorját, és akkor itt érdemes megszólalni, hogy ebből azért nagyon sokféle változat volt, amit itt láttok, az a legerősebb fajta, a T35B, mert a T35-ös, az kijött a sor 8-as motorral. Álló 3 szelepes hengerfej, tehát mindegyik hengernél van 2 szívószelep, 1 kipufogószelep, felülvezérelt a motor, és mindjárt kinyitom nektek, és akkor mutatom is, hogy néz ki. Gyönyörű a motor különben. Ez egy ilyen rendes Bugatti kreálmány, nagyon sok szögletes végződéssel, nagyon lapos maga a blokk, nagyon szép öntvények, gyönyörű öntvényeket készítettek a Bugattinál, és ha megnézitek a motort, nagyon magas, mert ez már egy OHC motor volt. 1924-ben felülvezérelt, sőt már 19-ben felülvezérelt motor volt. Itt fut benne végig a vezérműtengely. Ez a dolog, ami leszedhető róla, ez nem a hengerfej, mert a hengertömb az zsákfuratos, tehát egybe van öntve, tehát egy tömb alumíniumba belefúrták a hengereket, és fölül kifúrták, hogy a szelepeket bele tudják tenni. Nem lehet szétszedni. Nem volt hengerfej probléma, ráadásul tömítés nélkül illesztették össze a motort, mert annyira precíz volt a megmunkálása ezeknek az elemeknek, hogy nem kellettek tömítések. Akkor, 24-ben. Na most, ebben a dobozban lakik a vezérműtengely, himbákon át nyomkod 2 szívószelepet, 1 kipufogószelepet. Itt volt az egyik nagy hibája ezeknek a motoroknak, mert Bugatti mániákusan ragaszkodott az állószelepekhez, ami nagyon rossz gázcserét eredményezett, mert így esett be a gáz a hengerbe, meg kellett fordulnia, és így jött ki belőle. Ezért ezek a motorok szívó változatban, a T35-ösben nem voltak nagyon erősek. Ez a 2 literes motor, ez akkor 90 lóerőt tudott. De csodásan megbízhatóak voltak a hihetetlen minőségű megmunkálás miatt. Itt elő egy királytengely viszi föl a vezérlést, és hát ugye elkezdtek velük nyeregetni versenyeket, aztán valaki azt mondta, hogy rá kéne tenni kompresszort. Bugatti gyűlölte a kompresszort, mert azt a Roots-tól kellett megvenni egy külső cégtől, ő nem tudott kompresszort gyártani, nem bízott a külső beszállítóban. Csak hát pont a rossz gázcsere miatt, amikor rátették a kompresszort, akkor hirtelen megjött a jó gázcsere a motorban, és hirtelen dögerősek lettek ezek az autók, és maradtak megbízhatóak, mert nagyon jó volt az alapminőség. Rátettek egy kompresszort, a karburátor meg itt legalul van, ki kell húzni egy ilyen kis tálcát, most leszek egy kicsit olajos, és itt alul van neki egy darab részből készült, egy torkú Zenit karburátora. Itt szívja be az autó alatt a levegőt, az följön ide, van rajta egy rács, hogy legalább a madarak ne menjenek be, meg a nagyobb kövek. Belejön a kompresszorba ez a levegő, ott megnyomja a kompresszor ezt a már benzinnel átitatott és elporlasztott benzinnel dúsított levegőt, és úgy szívja be. Ez itt, ez a lefújó szelep, de ez jellemzően nem működik ezen az autón, mert ez csak egy vészszelep, ez nem olyan, mint amit az emberek tüsszögésre be tudnak állítani.
visszateszem a fedeleket, mert ilyen dolgokat nem veszítünk el erről a drága autóról. Szóval ez egy kompresszoros változat. Ez egy T35B, mert volt ennek mindenféle verziója ennek az autónak. A Targa Florio-ra csináltak egy T35C-t. A T35C az egy 2,3 literes, tehát nagyobb lökettérfogatú, mert ott mást engedtek a szabály, kicsit erősebb motor volt. Aztán később jöttek a spéci verziók, a 35B volt a legerősebb. Ez 2.3-as motor, a legnagyobb motor, kompresszorral, 138 lóerővel. Fantasztikus motor, arra is gondolt Bugatti, hogy miközben a Maserati Alfák lerohadtak, mert visszadurrogtak, és akkor eltörték a kompresszor direkt hajtását, ő ide bőrkuplungokat tett, hogyha nagyot durrant vissza a motor, akkor ez egyszerűen elszakadt, és nem ment tönkre a kompresszor. Tehát a Bugattik el tudtak indulni a versenyeken. Tele van ilyen megoldásokkal. Ha megnézitek, innen hajtja a gyújtását, itt ez a gyújtása, ez a doboz, és amikor gyújtást állítasz, előgyújtást állítasz, egy ilyen menetes tengelyen, vagy orsós tengelyen keresztül állítod az előgyújtás szögét. Zseniális, megbízható, sosem megy tönkre. Nagyon tartósak voltak az autók. Egy dolgot leszámítva, a Bugattiknak azért, hogy könnyen pörögjenek a motorjaik, görgős csapágyas főtengelyük volt. 8 henger, 5 nyugvó csapággyal, görgő. Na most a görgős csapággyal az a baj, hogy azt nagyon egyenletes tempóban kell melegíteni állandóan. Folyamatos tartott fordulaton, jó olajjal, stb. Úgy akkor esetleg kibír 15 000 kilométert. Az egész autó tele van ilyen ötletekkel. Nagyon híres dolog az első híd, ami kovácsolt. Itt üreges, itt tömör, és akkoriban a laprugókat, ugye ez laprugókon rugózik, ilyen U-pántokkal rögzítették oda a hidat a laprugóhoz, meghatározott helyen. Bugatti nem. Ő kifúrta a kovácsolt acél hidat, visszakovácsolta a kifúrás után, tehát ez rohadt kemény, rohadt erős és nagyon könnyű, és ide ékeket tett be. De most az ék, az kivehető, és ezt az egész futóművet lehet előre-hátra csúsztatni ezen a laprugón, tehát tudtál utánfutást állítani ezeken az autókon, egy merevhidas autón, érted? Zseniális. A lengéscsillapító. Akkor még nem ismerték a hidraulikus lengéscsillapítót, száraz, tárcsás lengéscsillapítók voltak, úgynevezett dörzs lengéscsillapítók, Hartford dampers, utána lehet nézni. Azok ugye párban vannak acél és ferodó lamellák, az egyik tengelyhez van kötve, az egyik széria, a másik, mint egy motorbicikli kuplung, ahogy összefeszíted ezt, úgy csillapít jobban vagy kevésbé. Csak azok letapadnak, tehát azokhoz nagy ütés kell, hogy elkezdjenek működni. Bugatti tokba tette a száraz lengéscsillapítót, és telitömte zsírral, ezek majdnem olyan jók ezek a lengéscsillapítók, mint a klasszikus hidraulikus lengéscsillapítók. Tele voltak, negyedelliptikus rugót használt hátul, ilyen tömbnyi laprugó, rövid, azzal van rugózva a hátulja, és tett két kitámasztó kart, hogy a billenés ellen megfogja a hátsó futóművet. Ettől nagyon finom rugózást tudott adni a hátsó keréknek, nagyon kis tömeggel, és az oldal megvezetést is baromi jól megoldotta. Ezt különben Vittorio Jano az Alfa Romeo Tipo B-hez lemásolta. A Typ 35-ös Bugatti, Ettore Bugatti csúcs terméke volt. Ő itt érte el a zenitet, erről lett híres, ezek az autók, ezek mindent megnyertek 6 éven át, meg még utána is pár évig. Ezek zseniálisan megbízhatóak voltak, zseniálisan kimunkáltak voltak, minden részletük tökéletesen illett minden máshoz. Nem volt hasonló, voltak erősebb alfák, voltak erősebb Maseratik, de ezek mentek, mindig mentek. Annyit azért hozzá kell tennem, hogy ez a konkrét példány, ezt sokan fogják mondani, ez egy 6 éves autó. Ez ugyanis egy Pur Sang Bugatti, amit Argentínában gyártanak. Nem kell nagyon replikázni, mert tökéletesen olyan, mint az eredeti Bugatti, nagyon-nagyon pár apró részlettől eltekintve. Például Bugatti soha nem látta át a 8 hengeres motor gyújtási sorrendjét. A Pur Sangnál megcsinálták jóra a gyújtási sorrendet, 138 helyett
180 lóerős, bár a jobb benzineknek is köszönhető ez. Beletettek villanyventilátort, hogy lehessen vele krúzolni is, mert nagyon sokan arra használják ezeket az autókat, és egy modern gyújtást tettek bele, mert az eredeti gyújtás az nem volt igazán megbízható. Ezzel kiküszöbölték az eredeti T35-ösnek egy óriási hibáját, hogy nem hajlandó alapjáraton sokáig működni, és nagyon rosszul veszi a fordulatot. Ezek sokkal szebben mennek, ezek a Pursang Bugattik, de ugyanazok. Négyszögletű csavarok, alumínium fékdob, ugye ezek a küllők, ezek egyben hűtötték is a fékdobot, tehát ezek szívó örvényt keltenek, zseniális volt az egész, ugyanolyan motorblokk, ugyanaz a kapacitás, minden ugyanolyan benne, a váltó, a váz, a tökéletes replika. Egy ilyen autó viszont, hát manapság olyan $250,000 ér, egy eredeti 1,6 millió dollárt ér. Nem érdemes, senki nem használja az eredeti Bugattikat, csak nagyon-nagyon elvetemült emberek, de még ők is nagyon sokszor Pursang motort tesznek bele, mert annyira keveset gyártottak, 660 darabot gyártottak ezekből a T35-ös, T37-es, T39-es Bugattikból, hogy azokat már nem jó elhasználni. Viszont a Pursangokat megveszik, minden Bugatti gyűjtőnek van Pursangja, hogy legyen mit használnia. Ettore Bugatti leszármazottainak is van mindegyiknek Pursang Bugattia, mert ezeket lehet használni, ezeken lehet hallani ezeket az autókat, ezeken keresztül lehet látni őket, menni, ezeken ugyanúgy megcsodálható az összes részlet, mert ugyanúgy vannak megcsinálva hajszál pontosan. Zseniális alkotások. Egyszerűen zseniális alkotások, és hogy ezt elhiggyétek nekem, szerintem most be fogjuk indítani ezt az autót, és kimegyünk vele a forgalomba, igen, itt Magyarországon. Mint ígértem nektek, azt mondtam, hogy bemutatom, hogy milyen egy ilyen autót vezetni. Elég nagy a kakofónia, szerintem halljátok, vagyis én a saját hangomat sem nagyon hallom. De megpróbálok egy kicsit mesélni arról, hogy miket tud ez az autó. Sor 8-as, 2.3-as, 180 lóerő körüli motorja van kompresszorral, egy darab 1 torkú Zenit karburátorral, nem nagyon szeret kis fordulaton menni, 6000 volt a maximális fordulatszáma percenként. Ugye minden egyes dugattyúja az 2 liter 88-al, azaz 250 köbcentis. Ez azért volt, hogy az alternáló tömegeket csökkenteni tudják. Annak idején ezekkel az autókkal elég nagy tempókat mentek, tehát volt egy Helnis nevű versenyzőnő, akiről az egyik fiadásban meg is emlékeztem. Helnis 1929-ben egy Bugatti T35C-vel, ami csak 128 lóerős, azzal fölállított egy 10 mérföldes sebességi rekordot Montlhéry-ben, Franciaországban. 190,27 km/órát ment 10 mérfölden át. Elég veszélyes dolog lehetett, kábelfékekkel és egyéb dolgokkal. Hihetetlen, hogy miket bírtak ezek a versenyzők, ugye mondtam, hogy a Targa Floriót 5 éven át bocsánat, Targa Floriót 5 éven át ilyen autókkal nyerték meg. A Targa Florio egy sok órás, kanyargós verseny volt, elképesztően fárasztó lehetett. Mert oké, rendben van, hogy egy szűk autóban ülsz, de itt a bal lábamnál a bal sípcsontomat nyomja a benzincsap tiszta erőből. A gázpedált csak lábujjeggyel tudom nyomni, mert hogyha kicsit följebb emel a lábat, akkor már a féket nyomom. A kuplunkpedál nyomásához be kell szorítanom a lábamat itt egy lukba, és ha fékezni akarok, akkor a kormány ellenében ki kéne emelnem a lábamat. Mellesleg ez a fakormány is, amikor ütköztek ezzel az autóval, ha nem ölt meg ez a sok vas körülötted, akkor megölt az, hogy eltört, és a szilánkjai a szívedbe fúródtak. Szóval veszélyes gépek voltak. Amúgy ezzel a motorral ez az autó valószínűleg 200 km/h fölötti tempót tud. Hát most nem fogjuk kipróbálni. Mint látjátok, a fordulatszámmérőm nem működik,
a benzinem nem működik, a felhúzós óra, ez egy 8 napos JJ óra, ez működik, mutatja a pontos időt, már elég késő van délután. Ez itt a benzin felpumpálására való tekerentyű, ezzel a húsvágó bárdal, ezzel a kompresszornak juttatsz plusz olajat, hogyha úgy érzed, hogy kicsit kevés neki. Ez itt, ha jól emlékszem, ez valahol máshol juttat olajat, nem kell foglalkozni vele. Nincs váltó, mit semmi, itt magát a váltóházat látod, és az önindító az már egy későbbi beépítés, az egy porszam találmány, mert különben itt állandóan kurvizhatnánk ezt a szerencsétlen autót, amikor leáll. Ez pedig a gyújtás doboza, emögött régen egy megszakítós, magdinós gyújtás volt, most egy modernebb elektronikus van. Nagyon sok magyar versenyző ment ilyen Bugattival, Festetics Erdő, Szicsi Tivadar gróf, aki mindig segrészegen ült be az autójába, Tivi gróf, elkártyázta közben a fél vagyonát, de nagyon jól versenyzett, ő magyar bajnok is volt. Széchenyi Károly, ezen kívül két nagy hírességünk, Delmár Walter, aki különben Zicsitől vette az autóját, és ilyen Bugatti T35-össel versenyzett, és a legnagyobb hírességünk a háború előtti nemzetközi hírű versenyzőnk Hartmann László is, Bugatti T35-tel ment, neki volt kompresszoros is, meg volt 37-ese is, 4 hengeres is. Ő Tripolisban halt meg, amikor Nino Farina elütötte az Alfa 4C-jével, elcsapta, és hát ugye a háború első évében, 1939-ben ott halt meg. Fantasztikus az autó, most eddig tögybörögtünk, de most nyomok egy kövérebb gáz, csak akkor nem tudok majd beszélni, és akkor hallhatjátok itt a kakofóniát, itt mindent hallasz egyszerre, a kompresszor simítását, a sor 8 forraját, a váltó, az egyenes fokozású váltó sikítását, és még a diffit és a kibufogót, mindent egyszerre, de nagyon megbízható az autó, egész nap itt autózunk vele így, és semmiféle baja nincsen, tök jól működik. Tehát most nyomok mindjárt egy kövérebb gáz, várjatok! Nem hiszed el, hogy gyorsul! Nem hiszed el! Új autókat lenyomsz vele, egy 100 éves konstrukcióval, érted? 100 éves autóval! Fantasztikus! Egyfolytában, amikor vezetem, olyan libabőreim vannak, hogyha nem pörcsekiben lennék, akkor kiszúrnák itt a pulóveremet. Hihetetlen egy autó, nulla szélvédelemmel. Ettore Bugattinak ez volt az igazi nagy alkotása, mert a TIP 35-ös után jött már a TIP 51-es, abban már egy Millerről másolt, Miller amerikai másolat motor volt DOHC vezérléssel, az már nem teljesen Bugatti konstrukció volt, legalábbis az alapötlet nem Bugattié volt. És a következő nagy Bugatti hírnevet, azt már Bugatti fia, Jean Bugatti szerezte a cégnek, az ő nevéhez fűződik ugye az Atlantic, az Atalante, az összes 57-es szériás Bugatti, illetve a Royal is. Tehát a Bugatti név egy borzalmasat nagy legendaként vonult be, talán az autózás legnagyobb legendájaként a történelemben. És ez volt az a dolog, amiben ülök, ami megalapozta ezt a hírnevet. Figyelj! Betolsz rajta! Olyan gyönyörű az egész. Ez ugye siklócsapágyas, tehát ezt még hajtani is szabad. Semmi baja nem lesz tőle. Ez az autó, ez bírja az ütésvágást, hiszen egy kurszam, tehát ezt lehet ütni-vágni. De azért ne becsüljük le, mert azért így is bő 100 milliós érték. Figyeljetek, betolás. Csak éljem túl, és lesz miről álmodoznom, vagyis álmodnom a következő 10 évben. Fantasztikus, de tényleg fantasztikus beszarás élmény. Különben van hátranéző visszapillantó tükröm is, itt egész pontosan.
Megyek vissza. Mert a jó kávé és a jó autók között az a hasonlóság, hogy az egyik sem készül, hanem készítik, mint ahogy a kávéhoz is egy nagyon jó barista kell, egy nagyon jó autóhoz is kell valaki vagy valakik, akik sok dologból összerakják. És ez egy nagyon jó párhuzam, egy jó kávé és egy jó autó között. Milyen érdekes, hogy ez pont egy olasz autó, és az olasz kávé az, ami mennyire híres. És ez az ember nem más, mint Ferruccio Lamborghini, aki 1916-ban született egy olyan családba, akik, hát mondjuk ki, merjük kimondani, gazdagok voltak már akkor is, kertészetük volt, és szőlővel foglalkoztak, bort készített édesapja, és már egész kiskorában a borászatban dolgozott, főleg kint a mezőkön, a tőkék között. És már akkor tanulmányozta a traktorokat, hogy mit lehetne máshogy csinálni, jobban csinálni. Azt szoktuk mondani, hogy a lusták feladata ez, hogy mindig egyszerűsítsék a dolgokat, de ő az agyalós ember volt, hogy mindig kitalált volna valamit. És utána természetesen sokáig dolgozott, jött a második világháború, és a háború után gondolta azt, hogy pont van egy ilyen rés, ahol ő el tud kezdeni traktorokat gyártani, mert ebbe benne volt, értett hozzá, kapcsolatai voltak, felépítette ezeket a kapcsolatokat különböző beszállítókkal, és egy egész modern traktorgyárat hozott létre 1948-ban. És hát ugye háború ide, háború oda, a család nem lett szegényebb, sőt nagyon jól ment a kertészet, illetve hát a borgazdaság, és kezdett tovább gondolkodni. Ugye vett magának autókat, többek között 250-es Ferrari GTO-t, és ezen is gondolkodott, hogy hogyan lehetne. Tulajdonképpen két 250-es Ferrari GTO-t vásárolt, és az egyiket elkezdte tuningolni, mert nem volt vele annyira elégedett. Ugye törzsvásárlója lett a Ferrarinak, és akkor fogalmazódott meg benne, hogy tulajdonképpen ahogy szétszedik ezeket az autókat ott a Ferrarinál, és én nézem, ugyanazokból az alkatrészekből, vagy azokból a cégek beszállításából készülnek ezek az autók, mint a traktoraim. És ezek a kapcsolatok már mind megvannak nekem, akkor miért nem csinálhatnék egy olyan autót, ami legalább olyan jó, vagy inkább jobb. De ő kicsit el akart menni ettől az egész versenysporttól, neki az volt a fixa ideája, hogy egy olyan autót kell csinálni, ami utcán nagyon jól használható, és olyan menettulajdonságai vannak, mint egy-egy versenyautónak. És akkor, amikor megalapította, vagy megcsinálta a Lamborghini automobilit, akkor először kétüléses, vagy 2+2-es, de olyan igazi 2+2-es kupékat gyártott, ilyen volt ugye a 350 GT, illetve a 400 GT és az Islero, ami sikeres is volt, de mindig ez járt az agyába, hogy ő nem ezt a sportos vonalat szeretné csinálni, hanem ő szeretne egy olyan kupét, amiben a család bele tud ülni, és el tudnak menni kirándulni, vagy a másik országba utazni, és ekkor fogalmazódott meg benne az, amit nagyon sokszor el is mondott, hogy egy olyan autót szeretne csinálni, ami egy Rolls-Royce luxusával rendelkezik, de egy Ferrari menettulajdonságaival. Néha Ferrarit emlegetett, néha egyéb sportkocsikat, de a lényeg az, hogy ötvözni szerette volna a kényelmet a technikával, illetve hát a sportossággal. Ugye adott volt a dolog, hogy már korábban létezett nekik a Bizarini által gyártott V12-es motor, hogy ezt teszik bele az új kupéba, a 2+2-es kupéba.
Egyébként egyesek azt mondják, hogy ez volt az az igazi GT autó, mert bár elnevezésében korábban is léteztek a GT modellek, de ez volt az a Gran Turismo, ami tényleg 2+2-es volt, és az a hátsó +2-es ülés, ez nem csak papíron létezett különböző okokból, hanem ez tényleg egy használható ülés volt, és így született meg az Espada. Kicsit magyarázatra szorul, hogy eleve miért bika a jelképe, meg az Espada, ugye tudjuk, ez a furcsa kétélű tőr, amivel a Toreador a végén leszúrja a bikát. Egyébként nagyon szépen megjelenik hátul egy gyönyörű grafikával a felirat. Ő, illetve az egész család nagyon vonzódott a spanyol kultúra felé, és ezen belül a bika viadalokra. Hogyha megnézzük, a korai elnevezések is kötődtek valamilyen módon a bika viadalhoz, a bikákhoz, és akár később is bikákról nevezték el, ugye nem menjünk messzire, a Miura, ugye szintén egy bika fajtának a neve, vagy egy bikához kapcsolódó tenyészetnek a neve volt, és mind így végigvonult az egész modellpalettán. Tehát visszatérve ehhez a 2+2-es Espadához. Az autónak több korai modellje volt, amit torinói motorsón be is mutattak, kvázi, hogy teszteljék a nézőket, illetve a vásárlókat. Már 1965-ben bemutattak egy korai verziót, sőt a klasszikusan felnyíló Lambo ajtós prototípusok is voltak, de nem ezeket valósította meg. Marcello Gandini volt a tervezője, aki ugye a Bertone Design Studióban dolgozott akkor, és egyértelműen ugye a Bizarini motort használták ebben az autóban. A korai prototípusok a felnyíló ajtóval végül nem valósultak meg, mert Ferruccio Lamborghini azért egy elég nyakas ember volt, nem hagyta úgy menni a dolgokat, ahogy először a tervezők meghatározták, vagy kialakították, hanem mindig belekötött. Egy legendás dolog például, hogy az üveg felnyíló ajtós prototípust azért nem engedélyezte, mert azt mondta, hogy ha az utcán megy, akkor a hölgyek lába látszik, és a hölgyeknek nem lesz meg az a privát életük, hogyha az utcán megy ez az autó és üvegajtaja. Pedig nagyon jól nézett ki, mert Gandini hangsúlyozta, hogy ebben az autóban nem jó, hogyha több ajtót használnak, mert akkor olyan furcsa osztott lesz az oldala, ezért ő ragaszkodott az egy ajtóhoz, de szerette volna, hogy kényelmes legyen az autó, ezért nagy felületen nyíljon ki. Ugye nyilván egy rendesen kinyíló hosszú ajtót nem lehet, mert akkor nincs olyan zsanér, ami megfogja, nincs olyan hely, ahol ki lehet nyitni. De aztán megcsinálták ezt a formát. Ez az autó konkrétan egy 1973-as modell, ami ugye a harmadik szériás, 1967-ben jelent meg az egyes szériás, és kicsit ilyen furcsán alakult a történet ennek az autónak, mert az elsők különlegesebbek voltak, az első szériás, illetve a második szériás, viszont műszakilag egyre tökéletesebb lett. Sokat változtattak a futóművön, a futómű hangolásán, a fékrendszeren, ugye ez egyre jobb lett, de sajnos látszott az is, hogy az egyes modell különlegességét nem tudták olyan sokáig vinni, mert olyan szerkezeti egységek, olyan díszek, olyan apró kiegészítők voltak benne, amiknek nagyon magas volt a gyártási költsége, és nagyon nehezen lehetett gyártani. Tehát az a forma megmaradt, amit Gandini még 67 környékén megrajzolt, de sok dologban egyszerűsödött. Ami viszont nem egyszerűsödött, és változatlan maradt, ez a nagyon pici, nagyon lapos homlokfelület, ezt határozottan így csinálták, egy arasz a légbelépő, illetve alul, és hogyha megnézitek, ez az autó 118 cm magas, nagyon alacsony, ez máig a legalacsonyabb 2+2-es kupé, tehát világrekordnak számított akkor is. Ugye ezzel is voltak problémák, mert először Gandini nem gondolta, hogy ez egy ilyen jellegű, úgymond világ értékesítésre törő modell volt, úgyhogy ilyen 170-175 centi átlag magassággal számolt, úgy rakta be az üléseket, és akkor elfértek. De utána ugye gondolkodtak azon, hogy hát Németországban is jó lenne értékesíteni, meg a világ többi részén, akkor a padló felületen mélyedéseket készítettek, hogy kényelmesebb legyen az ülőpozíció, és az ülést is még lejjebb vitték. Nagyon lapos ülések vannak benne, majd megmutatjuk. De mielőtt még a belsejéről bármit mondanék, azért nézzünk rá erre a
V12-esre. Amikor a úgynevezett Lamborghini V12-es elkészült, Bizarini volt a tervezője, és megbízásra készítette a Lamborghininek, és az volt az egyik feltétele Ferruccio Lamborghininek, hogy nem úgy, ahogy sok helyen szerepel, hogy erősebb legyen, mint a Ferrari motor, hanem úgy, hogy a liter teljesítménye legyen nagyobb, mint a Ferrari V12-esé, ami akkor 3500 köbcentis volt, és 350 lóerős. Nagyjából 100 lóerő alatti liter teljesítménye volt a Ferrari motornak, de mivel Bizarini korábban ugye ott dolgozott, csak egyesek szerint kirúgták, mások szerint pedig az átszervezés miatt eljött onnan, bármelyik is legyen az igazság, ő pontosan tudta, hogyan kell jó motort csinálni, és azt is pontosan tudta, hogy a Ferrari V12-esének mik a gyenge pontjai. Az egyik például az, hogy szimpla vezérműtengelyt használtak, és hiába volt hengerenként 2 szelep ebben a motorban is, itt viszont már ő dupla vezérműtengelyt használt, ezért a szelepszögek sokkal nagyobbak tudtak lenni, ezért a hengerfej öblítése, a töltéscsere sokkal jobban meg tudott valósulni. Elérte azt, amire megbízta őt Lamborghini, a motor liter teljesítménye jobb lett, mint a Ferrari motoré, viszont a prémiumot, amit kitűzött ezért Bizarininek, nem adta oda, mert a Bizarini motor bár 3500 köbcentis volt és 380, egyesek szerint 390 lóerős, ennek ellenére nem volt elégedett vele Lamborghini, mert szárazkarteres volt a motor, és nagyon sok olyan jellegű szerkezeti kialakítása volt, ami szinte versenymotor kategóriába sorolta be. Nem csak a maximális fordulat, hanem ez a szárazkarteres olajzás, a gondozás, a karbantartás igénye, a hangja, a kipufogó rendszer kialakítása, úgyhogy azt mondta, hogy ez Bizarininek nem sikerült. A melléktörténet az, hogy Bizarini beperelte Lamborghinit, és egy 2 évig elhúzódó per folyamán végül megnyerte a pert, és megkapta a 4,5 millió olasz lírát, a prémiumot a motorért, de nem vesztek össze, hanem megkérte Lamborghini, hogy alakítsa át a motort úgy, amilyenre ő szerette volna. És akkor a 3500 köbcentis Lamborghini V12-es megjelent, ugye ez a 60-as évek eleje volt, és annak egy továbbfejlesztett változata, más furatú változata került bele a 4 literesbe. Ugye hivatalosan az Espadának 400 GT a típusjele, ez a 400 utal a 4000 köbcentis motorra, ez egy 4000 köbcentis könnyűfém V12-es motor, és ha megnézitek, néha a felületes szemlélő azt szokta mondani, hogy ez egy így dupla vezérműtengelyes soros motor. Mert hát itt nagyon úgy néz ki, mintha ez egy soros motor lenne, de ugye, ha nem vagyunk ennyire felületes szemlélők, akkor látjuk, hogy furcsán mennek, mert mindkét oldalról megy be a karburátor, tehát a szívó oldal, de akkor vesszük észre, hogy ez valójában 2 hengerfej, ami ilyen szögben áll, egész pontosan 60 fokos szögben áll egymáshoz képest, és ezek a szívó oldali vezérműtengelyek, és itt lent van a kipufogó oldali vezérműtengely a karburátorok alatt. Természetesen a Weber karburátorok Bolonyából, DCOE 40-esek vannak rajta, a torok átmérője 40-es, és hát ez egy kategóriájában egy nagyon könnyű, nagyon forgós motor. Külön kiemelném azt, hogy bár nem akarok belemenni a technikai részletekbe, de mindössze 62 mm löket hossza van, az körülbelül ennyi, nagyon kevés. 82-es átmérőjű hengerek vannak benne, és nagyon-nagyon kicsi löketű motor, ezért kicsi a rezonanciája, nagyon gyorsan pörög fel. Nem is mondtam még, ugye ez a 4000-es GT változat a 3. szériában 350 lóerős, sőt egyes katalógusok szerint 380 lóerős volt, ez is egy 350 lóerős, és 400 Nm nyomatéka van, de mindkettő elég nagy fordulaton. A maximális teljesítménye az 7500-on, a maximális nyomatéka az pedig 3800-on, tehát majdnem 4000-es fordulaton. Tehát pörgetni kell, és kell is
pörgetni ahhoz, hogy jól menjen, hogy jó hangja legyen. 1000 apróság van ezen az autón, ami mind-mind csodálatos, annak ellenére, hogy ahogy mondtam, az 1-es széria ilyen szempontból érdekesebb volt, már eleve ez a kinyíló hátsó üveg, és a klasszik Espada felirat a kétélű törrel, ami a Toreador fegyvere, de akár ezt is kiemelhetném, a tanknyílás, dupla tankú az autó, ugye GT, Gran Turismo, messzire megyünk, sok benzin kell, nem éppen takarékos a motor, de ezt is gyönyörűen elrejtették, és hangsúlyozták már az akkori prospektusok, hogy 280 literes csomagtartó van, ahova könnyen be lehet pakolni, be lehet rakni mindent. Egy GT-ről beszélünk, egy 2+2-es autóról, tehát nem egy családi kombiról, hanem egy 350 lóerős GT-ről, és gyönyörűen meg volt csinálva. Tehát azért látszik minden egyes burkoláson, kialakításon, hogy 1973-ban, amikor ez az autó elhagyta a gyárat, azért ez különleges volt. Itt lehetett először látni ilyen formázott műanyagokat, mert abban az időben ugye főleg fémet, illetve bőrt, meg hát fát használtak, itt jelentek meg ezek a formázott dolgok, és nagyon jól csukódik mind a mai napig a tető. És megnézzük az egész autó formáját, nagyon ügyesen játszott a vonalakkal Gandini, mert a tető alig lejt, pont azért, hogy a hátsó ülésen is legyen fejtér, de az alját hozta fel az autónak, ami egy ilyen nagy diffúzorban végződik itt hátul, aminek inkább dizájn jellege volt, mint sem konkrét stabilizáló funkciója, mert Lamborghini mindig hangsúlyozta, hogy ez nem versenyautó, hanem ez egy kényelmes GT, egy Gran Turismo. És akkor megnézhetjük a belsejét is, hogy mennyire sikerült kialakítani az üléseket és a 2+2-es elrendezést. És ahogy mondtam, a tető optikailag esik, csak itt belül szinte vízszintesen megy, kívülről látszik úgy, mintha ez egy kupé lenne. Itt a beltere jóval nagyobb, mint amit megszoktunk a 2+2-eseknél. És most 70-es évek elejéről beszélünk, és a normál 2+2-esnek, például a 911-es Porsche-nak a hátsó ülése az alig volt használható ehhez képest. És hogyha megnézzük, ügyesen játszottak a magassággal, mert az ülések ilyen laposak, és az ülések előtt egy olyan mélyedést használtak, hogy mégis magasabbnak érződik az üléspozíció kényelmesebb legyen. Jól formázott, jó minőségű bőrrel volt bevonva az egész utastér, természetes anyagok, és a 3-as modellnek a műszerfala, ez a kicsit a vezetőre rágörbülő, ez hát saját véleményem, hogy nem volt annyira szép, mint az 1-es sorozaté, az S1-esé, de ez már egy ilyen modernebb ergonómiát képviselt. Innen lehet egyébként azonnal megismerni, bár teljesen más a műszerfal, de ennek ide került a rádiója a balkészhez. Egyébként pedig ugye mindenhol próbált ezt a luxusérzést a tervező is, meg Lamborghini is adni, hogy aki ezt megvásárolta, az érezze, hogy ez egy luxusautó, egy erős, sportos luxusautó. Felmerül a kérdés, hogy sikerült-e ez neki, amit majd útközben, ha megyünk vele, el fogok mondani, de azt hiszem, nem lövöm le a poént, ha elmondom előre, hogy igazán nem sikerült neki az, amit meg szeretett volna valósítani, hogy ez egy olyan kényelmes és luxusadó autó legyen, mint egy Rolls-Royce, és egy olyan gyors, mint egy Ferrari. Ez nem igazán sikerült neki, de lelövöm a poént, most már nem érdekel. Jobb lett, és meg is mondom miért. Euroleasing. A fejlődés motorja. Több évtizedes tapasztalatunkkal, full range flottánkkal és teljes körű szolgáltatásunkkal célunk a jövőben is az, hogy mozgásban tartsuk vállalkozásod. MHC Mobility. A műsor támogatója a Makita. Makita XGT. Új rendszer kiemelkedő teljesítményű feladatokhoz. És akkor útra tettük a Lambo Espadát. És hát luxusos legyen, mint egy Rolls-Royce, gyors, mint egy Ferrari. Sikerült nekik? Nem. Nem sikerült. Mert
Ez az autó még mindig gép. Egy gép, nem egy luxus kocsi, ahol utas vagy, és suhan a táj körülötted, és gyakorlatilag csak egy utasa vagy az egész élménynek. Itt feladatod van. Vezetned kell, és ez jó dolog. Nekem ez tetszik. Ugye a motor, beszéltünk már róla, 4000-es, 400 Nm-rel, hát ilyen 325 vagy 350 lóerő, nem derül ki pontosan, de mondjuk, hogy 350, ez már az a köbcenti, az a nyomaték, ahol nem kell várni, hogy betöltsön a turbó. Itt egyszerűen odalépsz és megy. De például a hangot sem szigetelték le annyira, és én azt gondolom, nem véletlenül csinálták, hogy lehessen hallani, hogy azért itt egy 4 literes V12-es motor dolgozik, és ez az 5 fokozatú CETEF váltó is nagyon jó passzol az autóhoz. Az 5-e egész hosszú, egy ilyen utazó fokozat, amikor nagyon szépen, nagyon jól lehet vele menni, és olyankor nincs is nagy hangja. Tehát gondoltak arra, hogy aki ezt esetleg tényleg egy 2+2 üléses GT-nek használja, az ne járjon rosszul, ne kapjon fülgyulladást, mire odaér, mert tényleg nagyon, nagyon szépen, nagyon jól megy. És még egy dolgot ki szeretnék emelni az autóval kapcsolatban, a futóművet. Ez az autó ugye 51 éves egész pontosan, 1973-as, az egyenes futása, a futóműve pedig olyan, mint egy mai GT-nek. Egy CETEF-től vásárolt hidraulikus szervókormány van benne, nagyon jó a visszajelzése, és nagyon-nagyon jó az egyenes futása az autónak. Nézzétek meg, jó minőségű úton, ha nincsenek nyomvályuk, ez az autó olyan szépen irányítható, olyan szépen fordul és megy, mint egy mai kocsi, pedig 51 éves. És 5. fokozatban 90-nél 2000-et sem forog a motor, 2000-et forog, és gyönyörűen utazik, tényleg. De ami igazán élmény ezzel, amikor így kicsit visszagangolunk, és elforgatjuk. A 12 henger nem hazudik, gyönyörű hangja van, nagyon szépen, de ez az autó mégis ott teljesedik ki igazán, ott lesz jó, amikor a fordulatszámmérő elhagyja a 4000-et. Ugye a nyomaték csúcsa is elég magasan 3700-as vagy 3800-as fordulaton van, nem mintha alatta nem lenne nyomaték, mert a 4000 köbcentű ugye nyomaték az van. Nem kell megvárni a turbónyomást, nem kell megvárni semmit, amikor gázt adsz, ez megy. Ez azonnal megy. Viszont valahogy ott, amikor a 4000 fölött van a fordulat, ott kezd ez az autó valahogy úgy igazán élni, valahogy úgy összeáll az egész. Azt hiszem, ez a legjobb szó erre, hogy összeáll. És amikor összeáll, gyönyörű vele menni. Nagyon jó, nagyon szép hangja van, erős, gyors, és ott van az úton. Ugye a 3-as sorozatnak a rugóit, tehát a 3-as szériának a rugóit egy picit keményebbre csinálták, ennek ellenére ez még mindig a komfortos kategóriában van, pláne a mai kőkemény autókhoz képest, és ehhez a viszonylag jó komforthoz hozzápárosul ez a nagyon jó egyenes futás, ezzel az autóval jó menni. Ez tuti. Tehát a futómű geometria, a keménysége, a hangolása nagyon jó. Aztán innen jönnek a problémák. Ugye ez az üléspozíció, hiába próbálták a padlólemezt kimélyíteni, hiába próbáltak nagyon-nagyon lapos ülést beleszerelni, hogy az üléspozíció nagyjából meglegyen. Látjátok, a fejem fölött már alig van hely, tehát itt, ha valaki 190 cm-nél magasabb, ne is gondolkozzon ilyen autóba. És az üléspozíció, ugye a kormány nyilvánvalóan nem állítható, ez azt hiszem a Pista majompóznak szokta hívni ezt a furcsán megdöntött kormányt, ilyen lefelé nyomod a pedálokat, itt meg hát lefelé nyomod a pedálokat, de a lábod majdnem ki van egyenesítve, mert szinte lapos az alja, szinte a földön ülsz. Tehát ez valahogy nem igazán egy ilyen GT túraautónak a sajátja. Aztán, ha a műszerfalat nézzük,
ahogy az 1-es szériának volt az a csodálatos, szintúgy Gandini által tervezett műszerfala, úgy ennek a 3-asnak ez a módosított, ide befordított középkonzollal, ez sajnos középszerű. Azt kell, hogy mondjam, hogy középszerű, összevetve tényleg az első széria gyönyörű műszerfalával. Ott az órák formája, az egész kialakítása igazán különleges volt, ez pedig középszerű. Azon nem kell meglepődni, hogy még a 60-as, 70-es években nem takarták el a csavarokat a műszerfalon. Ez a műszerfal gyakorlatilag itt keresztfejes csavarhúzóval kiszerelhető az egész, mert a csavarok így fogják. Ez általános volt, de azért térjünk vissza erre a gondolatra, amit Ferruccio Lamborghini mondott, hogy egy Ferrari menetteljesítményű Rolls-Royce-ot szeretne csinálni. Hát a menetteljesítménnyel nincs gond, az meglett, de azért, na, hát itt még azért dolgozhattak volna. Egy picit olyan érzésem van, és most a 3-as szériáról beszélek, hogy mintha itt elfogytak volna az ötletek. Csak azért nem igaz, mert az 1-es szérián meg igen, ott voltak. Ott volt a szép műszerfal kialakítás, ott volt a különleges hátsó lámpa, nem pedig a Fiattól vásárolt, vagy ugyan a Carellótól vásárolt ugyanaz a hátsó lámpa, és ami néhány Fiat modellen is megtalálható. Mellesleg pedig ezek a kapcsolók, amit valami olasz beszállítótól vesz a Fiat és a Ferrari is, pláne abban az időben, ez a 125-ös Fiaton, 124-es Fiaton ugyanúgy visszaköszöntek. Szóval ez azért egy furcsa, mondjuk úgy furcsa, de térjünk vissza a jó dolgokra, ne károgjunk itt ezeken a dolgokon, meg hogy egyes órák nem mérnek a műszerfalon, ez ilyen olasz. Nem ezért szeretjük ezt az autót, hanem például ez a gyönyörűen éneklő 12 henger miatt, és ez a nagyon jó futómű. De nem győzöm hangsúlyozni, ez a kormánymű mennyire jó. Tehát, hogy ebben a kategóriában szervókormány mindig így mellé lőttek, vagy túlszervózták, vagy olyan, mintha nem is lenne. Aztán az egyenes futás, ugye ne felejtsük el, ennek az autónak 4 keresztlengő, tehát mind a 4 keréken független kerékfelfüggesztése van, hátul keresztlengőkaros, egy nagyon igényes futóműt tettek ez a kocsi alá. Meg alapvetően mindene igényes. Én a belteret itt érzem egy picit, megbicsaklott itt ez az igényesség, sok szempontból, de leginkább a 3-as sorozat műszerfala, ez nekem egyszerűen nem idevaló. Tehát tényleg érződik, hogy ez az autó itt érzi jól magát, amikor így elkezd énekelni a 12 henger. És ilyenkor, mintha egy másik autóba ülné, mert rajta van az úton, nagyon jó egyenes futással, gyönyörűen szól a motor, és imádja, mintha mondaná, még, nyomd! És tényleg. Oké, ezek nem olyan típusú gumik, mint a mai autókon vannak, de nézzétek meg, elengedem a kormányt, nagyon jó az egyenes futása, tényleg nagyon jó meg van csinálva ez a futómű. Szinte hihetetlen, hogy 51 éves. Hát, hallgassátok! Harmadikba.
Itt van egy nem kevésbé zseniális ember, akit sokan azért nem tesznek egy polcra Bugattival vagy Lamborghinivel, pedig Carroll Hall Shelby egy nagyon-nagyon keményen, célra vágyó, célra törő ember volt. Miért? Ugye Texasban született, az apja egy egyszerű postás volt, nem gazdag családból származott, nem ment ki tudja hogyan nekik a biznisz. Egyszerű postás ember, meg a fia, aki 15 évesen már lenyúlta az apja Fordját. 1942-ben elment kiképző tisztnek az amerikai hadsereg repülőcsapataihoz. Ő képezte ki a B-17-es pilótákat, a B-26-os pilótákat, még a B-29-es Superfortresseken is repült, és már itt látta azt, hogy mennyire komplexek, bonyolultak ezek a dolgok, és minél bonyolultabb egy dolog, annál könnyebben elromlik. Nagyon egyszerű lineáris gondolkodásmódja volt, és ez jellemző az egész történetre, aminek a végén itt van ez a legendás típus, a Shelby Cobra. Miért? A háború után 45-ben leszerelt, mit csináltak ilyenkor a háború után azok, akik amúgy az adrenalinnal éltek? Unatkoztak, ezért Shelby elkezdett versenyezni. Kiderült, hogy nagyon tehetséges pilóta, és nagyon jókezű versenyző, és ugyanakkor nagyon beteg is, hiszen szívproblémákkal küzdött egész élete végéig. Az első versenyeit egy brit-angol MGTC-vel abszolválta, 12 versenyt megnyert a szezonba, itt figyeltek fel igazán rá. És már itt előjött az a vonal, amit végigvitt, mert Shelby nem találta fel a csőben a lyukat. Ő nem akarta megváltani a világot, ő simán csak a lehetetlent akarta. A lehetetlen pedig egy olcsó, nagyon egyszerű, nagyon gyors, világverő autó. Ő nyerni akart. Ezt a három dolgot, ezt nem lehet, vagy ezt a 4 dolgot nem lehetett ötvözni. Ő az egyetlen ember a világtörténelemben, aki pilótaként megnyerte Le Mans-t, akinek az autója, a Daytona Coupé szintén nyert Le Mans-ban, illetve aki csapatfőnökként is a Ford GT40-nel megnyerte Le Mans-t. Ez senkinek nem sikerült. De hogy miért van itt ez az autó? Amikor 1959-ben egy Aston Martinnal Le Mans-t nyert, és akkor még a Le Mans-i győzelem az úgy nézett ki, hogy 24 órán keresztül ketten vezették a 3 literes sor 6-os Astont, és megverték a Ferrari 250 GTO-t. Nagyon nagy dolog volt ez akkor. Utána aztán szögre is akasztotta a versenyző sisakot, mert elég erőteljesen előjöttek a szívproblémái, amúgy a futamokon rendszeresen glicerin tablettát tett a nyelve alá, hogy végig bírja. A versenyző sisakot azt szögre akasztotta, de a vére azt hajtotta tovább. Meg akarta csinálni azt az autót, ami mindenki számára elérhető, mert jól látta, hogy bár a brit Aston Martinok, meg a brit versenyautók nagyon könnyűek, jó őket vezetni, ugyanakkor elég bonyolultak. Jól látta azt, hogy a Ferrarik zseniálisak, jó őket vezetni, ugyanakkor nagyon drágák és bonyolultak. Ezért, amikor meghallotta azt, hogy a brit AC, az Ace nevű, azaz ACE típusához motort keres, hiszen az még egy háború előtti sor 6-os BMW motorral futott, azonnal fölvette velük a kapcsolatot, és kitalálta azt, hogy az Ace-be belerak egy nagyon egyszerű, nagy hengerűrtartalmú, de strapabíró amerikai motort. És itt jön az érdekes sztori. Először megkereste a General Motors, de General Motorsnak akkoriban már volt korvettje. Azt mondták, hogy ők ezzel nem akarnak foglalkozni, hiszen nem akarnak házon belül konkurenst a Corvette-nek. Elment a Fordhoz. Nekik igaz, hogy ott volt a Thunderbirdjük, de az nem volt egy különösebben jó sportautó, az egy sportos autó volt. Kapva kaptak rajta, úgyhogy a történet úgy folytatódott, hogy az AC legyártotta az autót, hajóra rakta, és akkor még nem volt konténeres szállítás. A hajó átvitte az Egyesült Államokba, és ott 8 nap alatt kijavították a korróziós hibákat, meg mindent, ami a hajón történt vele, belerakták először a 3.6-os V8-ast, majd később ugye a 289-es Windsor Ford V8-akat, és beépítették a váltót, meg minden egyebet. A korabeli példányoknál, amik meg ugye brit mintára készültek, a féktárcsák még ugye az MK1, MK2-nek, Mark 1, Mark 2-nél féktárcsák még ugye itt voltak bent, hogy a rugózatlan tömeget csökkentsék, meg stb. A lényeg az, hogy ő ezeket mindent egyszerűsítette, a féktárcsákat kihozta ide, beépítették a 4 gangos kéziváltót, beépítették a V8-as motort, és így tulajdonképpen megszületett a Shelby Cobra.
Ő még nem tudta, hogy fog kinézni az autó, de azt már tudta előre, hogy az autónak a Cobra nevet fogja adni. Maga a Cobra, mint típus, azonnal hatalmas siker lett. Tulajdonképpen végigverte az egész Egyesült Államok minden bajnokságát, megnyertek vele mindent. Európában is nagyon erős konkurensei voltak a Ferrarinak, mert könnyűek voltak, erősek voltak. Egy dolog nagyon hiányzott Shelbynek, pedig ezzel adta el a Fordnak a projektet, hogy otthon megverik a GM-et a Corvette-tel, Európában meg megverik a Ferrari 250 GTO-kat, amik akkor domináltak a különböző túraautó, illetve egyéb versenysorozatokban. Viszont Le Mans nem akart neki összejönni. Ő, mint Le Mans-i győztes, pontosan tudta, hogy kell Le Mans-ba versenyezni, pontosan tudta, hogy a nyitott karosszériával, hiszen indultak ott, a Mulsanne egyenesbe, amit még akkor nem tört meg két sikán, ezek az autók elérték a 258 km/h sebességet, viszont a 250 GTO Ferrarik 299-el vagy 300-zal tudtak menni. Ez körönként nagyjából 10 másodperces hátrányt jelentett neki. Úgyhogy felvette a kapcsolatot nagyon jó cimborájával, Pete Brockkal, aki nem keverendő össze Peter Brockkal, aki egy zseniális ausztrál túraautómenő volt, Isten nyugosztalja. Pete Brock volt az, aki megrajzolta a Convair egyik aerodinamikus mérnökének segítségével a Daytona Coupénak a formáját. Azért hívják Daytona Coupénak, mert ott nyertek vele először 12 órás versenyt. Meg kellett hosszabbítani egy kicsit a kasznit, áramvonalasabbá kellett tenni, és ezzel az autóval nyerte meg aztán a GT kategóriát Le Mans-ba Shelby, mint autógyártó. És nagyon-nagyon fontos, hogy azok közül az autók közül egyetlen egy darab volt kész a verseny előtti napon, mert a másodiknak a karosszériáját még Modenába éppen legyártották, még festékszagú volt, mikor megérkezett az üres kaszni, azért, mert az egyik elkészült az USA-ba, de hogy ne kelljen az észítő áthajózni oda az autót, elkészíteni majd vissza Európába, ezért a britektől egyenesen az olaszokhoz küldték, mert azt mondták Modenában, hogy meg tudjuk minket csinálni. Csak azt nem tudták, mert nem látták a terveket, hogy nem tudják megcsinálni, mert soha nem csináltak olyat. Az utolsó utáni pillanatban estek be vele a szabad edzés előtt pár órával, úgyhogy még festékszagú volt a kocsi. Ott egy John Olsen nevű szerelő, aki az elejétől kezdve ott volt a Daytona Coupé projektnél, összelapátolta úgy, hogy a tribünök mögötti füves, illetve a tribünök mögötti ilyen beton kifutó pályán tudjanak vele menni lefel egy-két menetet, kipróbálatlan autóval, kipróbálatlan motorral, így nyerték meg a 24 órás Le Mans-i futamot, és hogy nagyon-nagyon strapabíró volt ez a motor, ami ebbe az autóba is van, meg abba az autóba is volt, az mi sem bizonyítja jobban, hogy volt olyan kiállás, olyan box kiállás, ahol mindössze 4 deci olaj volt már csak a motorba, de nem ment tönkre. És ez az autó nyerte meg Le Mans. Később aztán 1974-től 81-ig, amikor Shelby befejezte az autógyártást, tudjátok, mit csinált ez az ember? 74-től 81-ig minden évben kiment 9 hónapra Afrikába egy Land Roverrel. Ott járta a világot, nézte az állatokat, felfedezett, pihent. 81-ben visszajött feltöltődve, közben persze azért csinált egy ilyen felnigyártó műhelyt, meg a Goodyearnak volt a nagykövete, 81-ben, 82-ben felkérte őt a Dodge, akkor születtek a kevésbé értékes Shelbyk, ugye az olajválság után azért a 4 hengeres autókkal nem lehetett nagyon mit kezdeni, ezért feltöltötte őket. Majd onnan aztán jött egy új Ford korszak, és a végén ott tartunk, ahol ma, 2012-ben Carroll Shelby elhunyt, azonban az a cég, amit ő felépített, a Shelby American, és amelynél mi is kétszer jártunk, amit megnézhettek, vagy itt, ahova beteszik a srácok, vagy itt, az a cég az azóta is fennáll, és ugyanúgy az új Mustangok tuningolásával foglalkozik. Persze még ide bele lehetne szülni a Viper-es sztorit, meg mindent. Az a lényeg, hogy ez az ember ment a céljai után, megcsinálta azt, amit amiben nagyon-nagyon kevesen hittek, illetve nagyon kevesen tudták elképzelni. Egy európai formájú, nagyon egyszerű, jól kezelhető, bivajerős versenyautót, ami aztán utcára is jó volt. És ez az MK3-as, azaz Mark 3-as példány, ennek a tökéletes példája. Ez az autó, ez a Superformance nevű cég által gyártott Shelby. Ez az egyetlen, amelyik hivatalosan viselheti ezt a nevet,
Hiszen például, ha te ma, Péter, vagy te ott a képernyő előtt, mögött, vagy tetszés szerint, ahol ezt most épp nézed, besétálsz a Shelby Americanhez, és akarsz venni egy ilyet, akkor kapsz. De azt nem ők fogják legyártani, mert ők már az új Fordokkal foglalkoznak, hanem felkérik ezt a céget, aki ezt az autót csinálta, és legyártja, és ugyanúgy tőlük veszed át. Úgyhogy ez egy hivatalos, egyenesági leszármazottnak köszönhető. Ugye a Mark 3-asnál kapta meg a nagy V8-as Big Block Ford motort, 427 köbincs, ami igazából alig 426, de akkoriban nem engedtek többet a versenyszabályok, a 7 literes V8-at, ezért aztán ki kellett szélesíteni az egész karosszériát, elől, hátul, szélesebb nyomtáv, nagyobb felni, nagyobb fék, és így nyerte el a formáját az ikonikus Shelby Cobra. És mivel 1965-ben nem sikerült neki legyártania a 100 példányt, ami a homologizációhoz kellett, csak 51 készült el, ebből 20-at eladott, 31-et pedig átalakított utcai használatra, ezek lettek az S/C, azaz semi-competition félig versenyautók, ezeket leginkább ezekről az emelőpontokról ismered fel elől-hátul, ezek alá betolták az emelőt, megemelték az egész kocsi elejét vagy hátulját, illetve természetesen központi anyás kerekei vannak, de ami nagyon lényeges, az itt van a géptető alatt, illetve a forgalmiba. Na, hát ez itt a lényeg, srácok, mert no replacement for displacement alapon ugye a 427-es, ez a side oiler motor volt az, ami később a Ford GT40-esekbe is bekerült, amelyeket szintén kivitt sikerrel Le Mansban, 2 évet követően egymás után Carroll Hall Shelby, a texasi postásnak a fia. Na ez a kemény öregem. Ugye a 427-es blokkból volt a top oiler, illetve a side oiler olajzású. Az oldal, ez a side oiler, ami ebbe is van, ez volt jobban megfelelő versenycélokra, mert először a kenést ugye a főtengelynek adta át, aztán jött föl a henger fejekbe. Így, hogyha felül szétment valami, akkor az könnyebben lehetett cserélni, mint hogyha az egész áját hebrákolni kell ott verseny közben. Nagyon-nagyon fontos, hogy magát a főtengelyt mára beszerelve a blokkba egyensúlyozták, balanszírozták ki. 7000 köbcenti, 2 4 torkú Holley karburátor van rajta, és ugye az utcai változatoknál egy picit visszavettek a teljesítményből, úgyhogy ezek a 7 literes V8-ak az utcai autókba, mint például ebbe is, 525 lóerőt tudtak. Erre most hagyok időt. 525 lóerő és 600 Nm, emögött van egy 5 sebességes tremekváltónk, ami akkora, mint egy IFA plató. Jól látszik, hogy emiatt a kuplung pedál tulajdonképpen ott van a virágágyásban, így kell benne ülni, nagyon fura megszokni, de ha nem szokod meg gyorsan, akkor nagyon csúnyán össze tudod magad törni. Mert a kuplung helyett a fékre elépsz, vagy fordítva, illetve van egy 355-ös végáttételű sperdiffing hátul, és természetesen ebben a példányban állítható Bilstein felfüggesztés és 2-s keresztlengőkaros felfüggesztés elő-hátul, ez különböztette meg leginkább az MK3-ast az 1-estől meg a 2-estől, ami még laprugós volt. És ez az autó így, ahogy van, írd és mond, ezzel a teljesítménnyel 1150 kg. Tulajdonképpen egy zilmotoros MX-5, csak egy kicsit erősebb zilmotor van benne. És úgy képzeljétek el, hogy amikor összerakták a Daytona kupét, akkor kiderült, hogy 310-zel tudnak a Mulsanne egyenesbe menni. Hogy ezzel az autóval 250 felett mi történik, azt szerencsére nem tudom, de az biztos, hogy ennél egyszerűbben, ugyanakkor rafináltabban, nyersebben nem lehet autót építeni. Mai napig rendelheted üvegszálás karosszériával, ez az, és ahhoz képest nagyon precízen ki van dolgozva, és szépen futnak az illesztések, illetve alumínium karosszériával is. És hogy mennyire egyszerű az egész, azt mi sem mutatja jobban, hogy itt benyúlva meghúzod ezt a kis kallantyút, és ez maga az ajtó. Az pedig, hogy a kipufogóból ennyi van rajta, az előre vetíti a szívrohamot mindig, amikor beindítod. Egy igazán egyszerű, rettentően strapabíró, de borzasztóan nyers dolog, amit tényleg csak nagyon-nagyon kevesen tudtak érdemben gyorsan vezetni.
Egészen elképesztő ez a csávó. Ugyanakkor 1990-ben például létrehozott egy Carroll Shelby alapítványt, ami azoknak a szívbeteg gyerekeknek nyújt támogatást, illetve segítséget, akik hát hasonlóan szenvednek ezzel a szívbetegséggel, mint ő. És ez az alapítvány a mai napig működik, mai napig árvereznek el eredeti Shelbyket, amiken aztán az alapítvány pénzén rengeteg gyermekéletet megmentenek. Egy egészen elképesztő figura volt, nagyon-nagyon jó versenyző, zseniális, aki pontosan tudta, hogy mit akar, világosan látta a célját, és ha megnézitek, hogy hol tart ma a nevével fémjelzett cég, akkor láthatjátok annak ékes bizonyítékát, hogy bizony igaza volt. És az már csak tényleg habatortán, hogy az a cég, akitől annak idején az autóit vásárolta, az AC, az 1901 óta mai napig Nagy-Britannia legrégebbi autógyártója, és szintén még ma is létezik, és tőlük is vehetsz ugyanúgy Shelby Cobrát, igaz már európai típusbizonyítvánnyal, és GM-féle 6.2 V8-as LS motorral. De ez nem az, ez egy Ford Big Block, egy 5-ös tremekváltó, nincs szervófék, nincs szervókormány, csak 600 Nm, 525 lóerő, sperdifi, meg 2 rohadt nagy hátsó kerék. Ezt ennyi. Rád van bízva az egész élet. Innentől kezdve ez mi? Ez veszélyes. Tudod milyen, Peti? Mint a kobra. Fogatod meg harap. Amikor ezek az autók megszülettek, még nagyon más elképzelésünk volt, vagy elképzelések uralkodtak a sportautók iránt, és mint már mondottam az előbb is, Shelby nem akarta feltalálni azt, ami már föl van. Nagyon jól tudta, hogy egy kicsi autóban nagy motor, az már 50%-a a sikernek. Az, hogy utána ez az autó hogyan viselkedik, meg van-e alatta rendes futómű, mennyire tud könnyű vagy nehéz lenni, mennyire tud kezes lenni, az a másik. És akkor ott van még az ember, aki kell ahhoz, hogy ezeket az autókat megülje. És igazából itt van az, ami nagyon más, meg nagyon megkülönbözteti a Shelby Cobrát egy mai modern sportautótól. A mai modern sportautó az beindul hidegen, egy kicsit túldúsait, vagy így megemeli az alapjáratot, rotyog, de aztán kulturáltá válik, tulajdonképpen akár a mindennapokban is használható. Mondom ezt úgy, hogy azért elég sok mindenbe ültem, amire ma már azt mondanánk, hogy nyers, vagy rázós, vagy kemény. No, ez nem olyan. Ez nem olyan. Ez egy nagyon-nagyon más történet, és jól nézzétek meg, mert ilyen kicsi kulccsal ekkora nagy zájt ritkán lehet csapni. Minden itt van előttünk, ami kell. Itt van egy fordulatszámmérő, ugye a nyomaték maximum 3700-nál jön meg, és nagyjából 5000-ig forgatható, kicsit tovább, de nincs nagyon értelme, 3700, 3000-től 5000-ig irgalmatlan erős az autó, ott érzi jó magát. Van itt egy olajhőfokunk, most már picit bemelegedve, egy vízhőfokunk, természetesen analóg műszer, egy feszmérő, üzemanyagszint, olajnyomás és egy mérföldes kilométer-óra. Van egy külön ventilátorunk, amit kapcsolhatunk. Van itt egy kis fűtőventilátor, amit kapcsolhatunk, de igazából olyan meleget generál ez a motor egy idő után, meg annyira fúj itt a szél, meg kavarog a levegő, hogy erre nincsen semmi szükség. Van egy üzemanyagszivattyúnk, és most. Ötsebességes kéziváltók, itt van egy kézifék, jó messzire tőlük, hatalmas ez a Cardán alagút, ez az alapjárat. Olyan, mint amikor kitör egy vulkán, éppen készülődik valami. Itt ez a műanyag karosszéria körülöttünk. Szinte alapjárat közelből már. Elég csak felengedni a kuplungot. Van egy indexkarunk, ami a Volkswagen Bogáré, és mostantól valószínűleg még csak bemelegítős.
két 4 torkú holi karburátor valami irgalmatlan benzinmennyiséget szállít a 104 mm-es löketű hengerekbe. Egyszerre ugye 4 hengert hallunk az egyik oldalon, 4-et a másikon, de ahogy megjön a fordulat, valami olyan ordító őrületbe csapált az egész történet, hogy az valami egészen elképesztő. Semmi civilizált nincs benne, ugye itt remegnek az ablakok, remegnek a terelőlemezek a kipufogókon, ezeknek a csattogását néha behallatszik, vagy ez hallatszik igazán, nem szervós a fék, de nagyon fontos elmondani, hogy a kormány sem, természetesen. Elől 4 dugattyús Wilwood nyergeink vannak, hátul 2 dugósak, és ugye ez egy mai sportautóhoz képest nem sok. Hát de ne felejtsük el, hogy ez 1150 kg. Ez alig nehezebb, vagy akkora, olyan nehéz, mint egy MX-5-ös Mazda. És arra ez az 525 lóerő, meg ez az irgalmatlan nyomaték, ez valami egészen tornádószerűen úgy sújt le ránk, mint egy egy kalapács. És ahogy jön meg a fordulat, úgy veszítik el a gumik a tapadásukat, nagyon-nagyon-nagyon észnél kell lenni, mert ez az autó nem viccel. Ez egy percig se vicces, nem vagyok egy félő srác, de azért mikor azt érezni, hogy befeszül az egész, és minden rongy úgy viszi magával a nyomaték ezt a Pilinszke bódét, hogy így állnak a lábaink, mert a kuplungpedál valahol a bal első keréknél van, a gáz meg nagyjából a motor középvonalától itt az orrom előtt, mocskosul észnél kell lenni, mert irgalmatlan erős, végtelenül erős ez az autó. És bizony, megérti az ember, hogy 1987-ig miért volt ez a legjobban gyorsuló, legelasztikusabb jármű ever, amit valaha gyártottak. Egyszerűen a zilmotoros MX-5, ezt nem lehet máshogy jellemezni. Irgalmatlanul kavarog a szél, itt ülünk benne ebbe az üvöltő örgésbe, annyira nyers, annyira zabolázatlan, amennyire a kipufogója. Semmi folytás nincs ebben az egész autóban, semmi folytás nincs sehol. Ezt úgy kapod meg az arcodba, lényegében ülsz egy 7 literes, 8 hengeres motoron, aztán rád van bízva minden. Nagyon szélesek a hátsó gumik, 15 szól, de valami 2,95 széles. Teljesen mindegy. Teljesen mindegy. Újak, hiába melegednek be. Érzi az ember, hogy ahogy megjön a hang, úgy kezd el szépen kúszni az egész autó. És még nagyon magas tempónál is nagyon oda kell figyelni, mert a szervótlan kormány áttétele amúgy elég direkt, szóval nem kell sokat fordítani rajta, ezért nagyon csínyen kell bánni a kormánymozdulatokkal, és nagyon gyorsnak kell lenni, különben vége. És mivel ez az egész autó műanyag, meg tulajdonképpen 4 zolos zárt szelvény, ezért ezt nem akarod odaéríteni sehová, mert annyi. Túl sok az input egy mai autóhoz képest, egyszerűen szelektálni kell az ember agyának, mert az utat folyamatosan nézned kell. Nem lehet egy kézzel kormányozni, ha sietsz. Rúzolásba verhetetlen. Ebbe így zseniális. Ebbe így zseniális a Shelby Cobra. Maximum a könyököt fagy le ilyen időben. De ahogy elkezded alá pirítani, azonnal meg kell markolni a kormányt. Mindenhová menni akar, leginkább ki akarja egyenesíteni az összes létező kanyart a világon, és keresztül vágni így egészen a horizontig, amikor már tényleg a menetszél letépte rólad a húst, az autóról a műanyag karosszériát, és egyszerűen
Hogyan lehetett 24 órán keresztül, vagy 12 órán keresztül versenyezni nyilgázon? Én nem tudom. Ezeknek az embereknek acélból voltak a tökei, nem hiszem el, hogy normálisak voltak. Gyorsan menni ezzel az autóval egyszerűen fárasztó, a végtelenségig fárasztó, mert nem hagy békén egy pillanatig sem. Döbbenetes, irgalmatlan erős és gyors. És a maga nyers módján erős. Tudod jól, hogy itt nincsen semmi, mert az egyetlen dolog, amit felkapcsolhatsz, az maximum a hűtés. Ja nem, bocs, még van egy külön hűtőventilátor. És ennyi. Nem tudsz felkapcsolni se semmit, de le se. Nagyon pontos ez a tremekváltó. Meg kell szokni, hogy ilyen szögbe áll, hiszen jól látszik, hogy itt van a kár. Annyira hátra nyúlik. És ez a gázfröccs. Úristen, belecsattan a füledbe. Belecsattan a füledbe az erő, meg a 2 deci benzin, amit ilyenkor elfogyaszt. És ahogy elveszed a lábad a gázról, jön ez a borzalmatlan, egyenetlen alapjárat. Valami egészen normális dolog. Életemben mindig is szerettem volna kipróbálni, milyen ez. Vezetni egy Shelby Cobrát, de most, hogy kipróbáltam, hát gyerekek, higgyétek el, ez feladná a leckét bárkinek. Ez nagyon kemény. Nagyon kemény. Én ehhez az autóhoz versenypályán valószínűleg kevés lennék. Mert egyszerűen kicsigáztan az ember. Kicsigáztan az ember. Ez most azért teszem 5-be, hogy halljátok, amit mondok. Mert különben semmit nem hallok én se. Süket vagyok, folynak a könnyeim, bogarak vannak a fülem mögött, és nagyjából 4 gázon megyek. Ez egy állat. Ez egy nyers, pusztító vadászgép az úton. Carroll Shelby, a jó édes Isten áldjon meg! Hát te egy hülye voltál meg! Hihetetlen ez az ember! És megcsináltál, és megbízható lett! És nagyon gyors lett! Ezt, srácok! És megállsz, és jó belelépsz a fénybe! Sír az ember, de nem tudod, hogy a menencéltől, vagy az örömtől. És ezt még lehet kapni. Hát ez ilyen. Én úgy gondolom, hogy ezt azért most összehoztuk, nem? Szerintem csodálatos, hogy így eljutottunk a 20-as évek 100 évvel ezelőttről, a 20-as évek versenyautóitól az 50-es,
60-as évek versenyautóig, és egészen a nagy Gran Turismókig, a 60-as évek végéig, 70-es évek elejéig. Ez egy csodálatos ív. Az, amit így a zseni így áthúz egybe. Az a kérdés, hogy a mai autóiparban vannak-e ilyen zsenik, mint ahogy ezek az autók tervezői és körülötte dolgozók, és ezeknek a zseniknek van-e lehetőségük megnyilvánulni így, ebben a formában? És ez az, amit nem tudunk biztosan, amit a Göbi mondott, egy dolgot azonban tutira, hogy ez a 3 autó és azok az emberek, akik mögöttük álltak, azok letették az asztalra, amit le kellett, megmutatták, amit meg kellett, és fantasztikus dolgokat hoztak létre, amiket aztán most mi megtapasztaltunk, ti pedig megnézhettek a Káli professzor gyűjteményében. Én úgy gondolom, hogy ez azért egy elég jó sikerült dolog volt, örök élmény marad. Adjuk vissza ezeket az autókat szépen a múzeumnak, meg a garázsnak. Megtették már ezek, amit meg kellett tenni, én úgy gondolom. További szép napot mindenkinek! Sziasztok! Hello! Megmutattuk! A főszerep! Ennyi! Megy a tortán! Jó, az.